Közeledünk a nyári időszak felé, és hát a nyár a gyerekek szempontjából mi másról szólna, hogyha nem a táborokba járásról. Gyerekként én is nagyon szerettem a táborokat, viszont most már el kell kezdeni ezeket szervezni. Vannak már most táborok meghirdetve azért szép számmal, vagy még azért van idő rá? Mi a helyzet most jelenleg ezzel? Azt látjuk, hogy ugye túl vagyunk a tavaszi szüneten, már a tavaszi szünetben is voltak tavaszi táborok, nagyon sokféle és rengetegen vettek részt benne. Elsősorban itt a kisebb alsós, illetve óvis korosztály. A nyári időszakra, ami pedig 10 hetes lesz a nyári szünet, arra pedig több mint 700 táborturnus van már meghirdetve, amik ellenőrzötten fölkerültek a táborfigyelőre. Ezek téma szerint rettenetesen szórnak, szóval a rajzfilmes tábortól a kalandtáboron át, a Juventus olasz labdarúgó csapat magyarországi foci táborán keresztül, a dzsungel körülmények között megszervezett katonai táboron át. Gyakorlatilag nincs olyan sporttábor vagy nyelvtábor, de még japán kultúra táborunk is van, amire tudnak jelentkezni a szülők, illetve a gyermekek tudnak csemegézni belőlük. Viszont azt látni kell, hogy a legjobb árértékarányú táborok turnusai azok nagyon gyorsan betelnek. Van már olyan angol táborunk, ahol a 10 hétből egy hétre van már csak hely, az összes többi betelt az elmúlt időszakban. Úgyhogy aki szeretné még igénybe venni az esetlegesen meglévő előfogási kedvezményeket, illetve kimaradna azokból a tülekedésekből, ami mondjuk ilyen május hónaptól várhatóak, azoknak érdemes minél előbb keresgélni, körülnézni. Most még nyugodtan le lehet foglalni ezeket a táborokat, nem kell attól tartani, hogy egyik pillanatra a másikra betelik, amit már mondjuk május-június hónapban már nem tudnék ígérni a kedves szülőknek. Magyarán akkor a május és a június elejé időszak az már a harca a túlélésért, meg az a hajsza? Azt a példát szoktam mondani, és ez akármennyire furán vagy viccesen hangzik, ez valóban többszörösen megtörténő dolog, hogy mondjuk május végén vagy június elején édesanyja napközben kinéz egy tábort, átküldi édesapának, neki is tetszik, rendben este megbeszéljük a gyerekkel, és mire este megbeszéljük a gyerekkel, addigra betelik az adott turnus. Ilyenből rengeteg van. Azt kell látni, hogy nagyon-nagyon sok tábor van, amik közül lehet választani. Mondom, több mint 700 van már most, amik közül lehet választani a táborfigyelőn. Nem az a lényeg, hogy júliusban tudunk-e augusztusra tábort foglalni, fogunk tudni. Biztos, hogy lesz valahol hely. Csak ott már valamilyen kompromisszumot kell kössön a szülő. Vagy messzebb kell vinni a gyermeket, mint terveztük, vagy nem olyan téma lesz, ami igazából a csemetének tetszik, vagy drágább lesz, mint amire számítottunk, vagy amit terveztünk a családi büdzsében. Aki ilyen kompromisszumot nem szeretne megtenni, annak érdemes minél előbb foglalnia. Van bármilyen adat arról, hogy melyek a legkelendőbb táborok, vagy legérdekesebbnek szánt táborok, vagy helyszín szerinti bontás, hogy melyik helyszín az, ami nagyobb érdeklődésű, mint mondjuk a másik? Azt látjuk mindenképpen a témák tekintetében, hogy évek óta a sporttáborok a legnépszerűbbek, ebbe ugye beletartoznak akár az egyéni sportok, mint az úszás, kajakkenu és így tovább, de a csapatsportok is. Az idegen nyelvi táborok, elsősorban itt az angol táborok szoktak még a dobogón lenni, illetve a katonai táborok, valamint a kalandtáborok azok, amik általában a legjobb helyekért versenyeznek, de ez minden évben változik, ez ügyben a pontos sorrend ügyében még egy picit türelmet kell kérnem a kedves rádióhallgatóktól, illetve öntől is. Helyszín szerint azt látjuk, hogy ugye az látszik, hogy a napközis táborok elsősorban a városokban, nagyvárosokban vannak. Budapest ugye ennek is a fővárosa, itt van a legtöbb ilyen napközis jellegű tábor, amikor reggel viszem a gyermeket és délután hozom haza, és az ott alvós táborok pedig jellemzően városhatáron, betelepülés határon kívül érhetőek el. Ami a jó hír a családok szempontjából, hogy miután nagyon-nagyon megváltozott a program szerkezete a táboroknak ahhoz képest, mint amikor mondjuk mi voltunk gyerekek, hogy levittek a Balatonra, és akkor a vízpart mellett reggeltől estig el voltunk, és nem volt probléma. Ma is kell az, hogy fürödjenek a gyereket egy nyári táborban, viszont 1-2 óra után valamilyen programnak következnie kell, mert különben a gyerekek a telefonhoz nyúlnak, és elkezdenek unatkozni, és onnantól kezdve abból megint nyomkodás lesz, mint amit szerintem az édesanyák, édesapák többsége otthon is azért tapasztal elég gyakran, és ezt elkerülendő, teljesen pörgős és impulzív a program, és nagyon-nagyon élménydús minden táborban. Innentől kezdve maga a strandolás, az csak egy szelete a programnak, azaz nem vagyunk annyira fizikailag, földrajzilag hozzákötve mondjuk a Balatonhoz, vagy a Velencei tóhoz, esetleg a Tisza-tóhoz, hanem ugyanúgy Békés megyében, vagy Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, vagy Győr-Moson-Sopronban ugyanolyan szuper táborokat lehet találni, mint a Balaton partján. Vagyis a szülőknek nem kell annyira messzire utazni ahhoz, hogy igazán élménydús és szuper programot tudjanak találni a gyerekeknek a nyárra. Szerintem jön a legfontosabb kérdés, hogyan válasszunk tábort a gyerekeknek?
A szülő szempontjából a legfontosabb az, hogy tudom, hogy száraznak hangzik, de ez nagyon fontos, legálisan működő tábort válasszunk. Azaz egy alapítvány, egy egyesület, egy vállalkozás legyen a tábornak a szervezője, kapjunk számlát a befizetett előlegről, legyen egy megállapodás a táborszervezővel, ami egy kiterjesztett jelentkezési lap is lehet, amiben le van írva legalább a programnak a váza, illetve az, hogy mi ezért mennyit fizetünk. Ez azért nagyon fontos, mert innentől kezdve a táborszervező számon kérhető, mi tudjuk azt, hogy biztonságban lesz a gyermekünk, és elvárhatjuk a táborszervezőtől, mert legálisan működik, hogy minden egészségügyi és biztonsági szabályt betartanak, a gyermekétkeztetési szabályokat betartják, és így tovább, és így tovább. Vagyis élményt és biztonságot adunk a gyermeknek, és nem kell nekünk azon izgulni, hogy amíg mi dolgozunk, addig jó helyen van a gyermek. Mi a táborfigyelőnél abban segítünk a szülőknek, hogy mi az összes olyan tábort, ami hozzánk felkerül, mi külön egyesével ellenőrizzük, hogy legálisan működik-e a programokra, elnézünk, és onnantól kezdve egyfajta táborfigyelő garanciát vállalunk arra, hogy oda elküldhetjük a gyermeket. Úgy szoktam ezt megfogalmazni, hogy én a saját gyerekemet bármelyik táborunkba elküldeném. De hogyha a szülő máshol választ, szíve joga, csak ennek nagyon-nagyon nézzünk utána. A gyermek szempontjából pedig azt kérném, hogy először, amikor tábort választunk, mondjuk ebből a legális listából, akkor a szülő üljön le először egyedül. Válassza ki azon táborokat, amelyek az adott büdzsébe beleférnek, mondjuk a 100 000 forint alatti táborokat, vagy 80 000 forint alatti ottalvós táborokat. Ezek után válasszuk ki, hogy napközis vagy ottalvós tábort választunk a gyermekünk részére, illetve hogy helyileg hol, mely városban, vármegyében, mely kerületben keresünk tábort. És a fennmaradó listából, ami még mindig nagyon sok lesz, ültessük oda magunk mellé a gyermeket, és közösen válasszunk vele tábort. Előfordulhat, hogy a gyermekünk kiválaszt egy angol tábort, amire mi nem is számítunk, és egy életre megszereti azt az adott idegen nyelvet, mert annyira jól érzi magát a táborban, de az is előfordulhat, mindig ez az állandó példám, nem megijesztve a lányos édesapákat, de hogy a kislányunk kiválaszt egy katonai tábort, és ott fogja szuperül érezni magát a vakációban. Szóval abba a részében, amiben a gyermek beleszólhat, abba engedjük is, hogy beleszóljon, és ő tudjon választani. Árak szempontjából mikkel találkozhatunk most jelenleg erre a nyárra? Rettenetesen nagy a szórás az árak tekintetében, átlagokat tudok mondani. Nagyságrendileg egy 8-10%-os áremelés az, ami megtörtént a táborok piacán. Ez azt jelenti, hogy egy ottalvos tábor nagyságrendileg 100 000 forintba kerül, és egy napközis tábor pedig 60 000 forint magasságában mozog, de ez témától is, illetve az ellátástól is függ, úgyhogy ez nagy mértékben változhat. Hozzáteszem, hogy azok a kedvezmények, mint az előfogási kedvezmény, barát vagy testvérkedvezmény, ezekkel 10-15%-ot tudunk faragni ezekből az árakból. Úgyhogy ez megint csak arra kell, hogy ösztökélje a kedves szülőket, hogy egyrészt időben válasszunk tábort, másrészt pedig mondjuk, hogy a testvérek ugyanabban a táborban mennek, olcsóbban tudjuk megoldani. Hogyha mondjuk 2-3 barát együtt megy a táborba, akkor megint csak kedvezőbb áron tudunk programot foglalni a gyermek részére a nyári születre, úgyhogy ezekkel is érdemes élni, ezekkel a lehetőségekkel. Ugye az elején beszéltünk arról, hogy a május-júniusi időszakban a táborfoglalás és a tábor iránti érdeklődés már egy kicsit késői, mert nagyobb lesz a hajsza érte. Most itt április közepén időben vagyunk-e? Azt gondolom, hogy igen, időben vagyunk. Ugye a beszélgetés elején már említettem, hogy van olyan táborunk, ahol a 10 hétből már csak 1 hét az, ami szabad, de még bőven van miből választani, szóval nem kell azért most hirtelenjében kapkodásba kezdeni a szülőknek. Én azt javaslom, hogy a következő 1-2 hétben, hogyha elkezdünk foglalkozni ezzel a témával, nézelődni, most még nyugodtan lehet válogatni, nyugodtan lehet mutogatni a gyermeknek, hogy milyen programok vannak. Ugye a 10 hétből átlagosan statisztikailag tudom, hogy az olyan furán hangzik, de 1,6 táborban vesz részt egy átlagos magyar gyermek. Azaz legalább 2 tábort kiválasztanak a szülők általánosságban, valahol többet, valahol kevesebbet, de ezeket érdemes minél előbb megnézegetni, minél előbb választani. Van időnk kérdezni, van időnk gondolkodni, úgyhogy én azt mondom, hogy ha most foglalkozunk vele, akkor kapkodás nélkül, stressz nélkül tudjuk ezt a fajta programváltozást eszközölni a gyermek részére. A gyerektáborok egyre inkább hasonlítanak a nyaralásainkhoz. Azt sem általában 2 héttel előtte kezdjük el szervezni, hanem jó fél évvel előtte már elkezdünk foglalkozni vele, és mondjuk egy 3-4 hónappal a nyaralás előtt legkésőbb lefoglaljuk. Ugyanezt javaslom a táborok